Páve jó népek, nem tudom, hogy ilyenkor ki fog elkezdeni nézni a streamet. Ugye éjfél után járunk. Durván negyed egykor, kicsit halkítok. Mastert jól levesszük. Mondjuk így. Szóval, ez a nagyon-nagyon, legalábbis én részemről nagyon-nagyon régóta várt Greedfall. Ami meglátjuk, hogy milyen lesz. Na, kezdjünk is vele. Remélem nem fognak betalálni valami lelkes angolok. Halkítok még egyet. Jó. Nem tudom, mire számít, csak ugye a Spiders csapata készítette a játékot, amiről megmondom őszintén. Eddig erős, közepes játékok jöttek, vagy még erős se. Kíváncsian várom, hogy ez milyen lesz. Remélem nem fog csalódást okozni. Na, kezdjük. Nagyon izgatott vagyok, ezt remélem mondanom sem kell, hogy hangsúlyoznom. Na. Could you stand a little taller, just a tad? Like this? Yes, yes. The chin a tiny bit lower. Gaze a little more to the right. There. Now, hold the pose. Én is kicsit helyezkedtem. Ez lesz, ha minden igaz, a karakter készítő. Ha minden áron ilyen. Nagyon jó. Hogy ez itt mi? Nem fertőzés vagy mi? Az arcunkon? Na mindegy. Csináljunk valami fazont. Ú, ilyen koloniális arcszőrzeteket azt rohadt életbe. Hát én valami ilyen akarok lenni. Na jó, ilyen szép pajaszos. Ilyen vadember. Skin color. Hát én, ez jó lesz. Na jó, sötét. Ez is. Szerintem jó lesz, nem vigyük túlzásba. Na én itt gondolkodtam rajta, hogy milyen legyek. És hosszas tanakodás után arra jutottam, hogy warrior leszek. Hát ilyen közelharci, lőfegyveres ember. Nem tudom, hogy van-e, lehet-e átfedésben fejlődni a különböző klasszok között, de remélem, hogy lehet. Remaining points. 1. Hát akkor... Nem tudom. Armor damage, stun. Physical damage, fury gen, magical damage, mental power level, aha. Legyen egy strength, level 1, aztán kész. Charisma, vigor, craftsmanship, intuition, science level. Húha, itt is ilyen potion-os téma lesz. Legyen karizma. És akkor itt jól is vagyunk. Na, kezdjük, emberek! Ezzel a karakterrel fogunk kezdeni. You have such an incredibly singular face. That's a compliment, my lord, out of my mouth. Your particularity gives you character. You're still here? Na. Have you any more need of me, master? You haven't forgotten that we're setting sail today, have you? Of course not. Ma hajózzunk ki valahová, na, tippeljünk hova. Your cousin is nowhere to be found. I searched the palace from cellars to attics. Your uncle is beside himself. Az unoka tesó nincs meg. Gondolom meg kell keresni majd. Make care to your own preparations without wrinkling another frown. We'll meet you on the boat. It's about time your cousin took account of the responsibilities awaiting him. He should go and inform the ambassadors of Telemi and the Bridge Alliance of his departure. Have no fear, master. I will go and see them in his name. Tehát, ha jól értem, akkor a unokatestvérünk valami rettenetesen felelőtlen ember.
Might we finish all this later? Impossible, my lord! You are leaving with the tide, if what I've been told is correct. I am sorry, sir. Truly, I must be going. My lord, please, I beg you! Your highness has personally requested I finish! Thank you, cousin, for getting me Jó. Annak a testérim tudat alatt kihúzott a csávába. Na nézzük, miből élünk. Szép. Első ránézésre. Elég ilyen itáliai feelingem van. Gondolom nem erre kell menni. Természetesen a shift-tel sprintelünk. Hordókat nem lehet szétütni, hogy mennyire néznek hülyének, ha én itt kard alatt kezemben rohangászom. Nem tudom, megtámadni sem lehet csak úgy embereket. Green blood. Cut. And so the day has finally come. My royal fledglings are leaving the nest. Accompanied by their most loyal and tenacious master of arms. As loyal as your goal. Jó, azok valami zsoldosok ezek szerint. Nem reguláris haderő. Hey, our blades are the only thing keeping you dainties alive. Kurt, I'm not in need of your protection. I'm no longer a child, you know. Is that so? Well, let's see. De harcolós tutoriál. Na gyere! Hogy tudom belokkolni? Aha, jó, mint a Dark Souls-on, oké. Okay. Ez így jó lesz. Ha defendeljen magam, akkor támadj Kurt! Most mit csinál ez? Apa! Tactical pose. Thumb space, értem. Tehát mint mondjuk egy Dragon Age-ben. Így tudom használni, hogy kiválasztani a potion-öket, meg ilyeneket. Firearms. Nem tudok, ne! Ez mi volt? Nem tudom. Nem tudok valahogy dodge-olni, vagy valami? Hú, ez valami parry volt. Ezt csak nem tanuljuk meg. Bizonyítsuk Kurtnek, hogy tudunk harcolni. Hoppá! Healing yourself, igen. Potions, health potion. Most mondom, hogy health potion. Ez hülye. Health potion! Oké, akkor kirakom oda, csak hogy örülje. Jó, most kiraktam gyors gombra. A gyerekkört, mutasd, mit tudsz, loser! Hoppá! Ajjaj. Kicsit fura, hogy a kamera az nem marad rajta viszont, tehát be van lokkolva a célpont, de a kamera nem követi, tehát nem úgy van, mint a Dark Souls-ban. Van nálam egy ilyen valami, kalapács, meg egy kard. Firearms-ot akarok használni. Hoppá, Rékört! Na ez mit szólsz, mi? Nem szállítottál rá. Hoppá. Itten meg én nem szállított, hoppá. Azért így akaratlanul is nyomkodom a space-t, ugye azt szoktam, hogy Dark Souls-on azzal kell dodge-olni. Szerintem folyton megállítom. Na mindegy. Láttam, hogy a stream kicsit szaggat, azért elnézést kérek. Remélem azért még az élvezhető kategórián belül van. Menjünk végig a basics-en. Jó jöhet később. Na, Otto, gyere! Firearms, azt most használtam. Hoppá, multiple, nem is? Nem is. Melyik az Otto?
Techniques, firearms, opa, bind, és legyen mondjuk a hármas, mondjuk. Ja, pont a nőt sikerült meglőni, ez annyira nem volt lovagias. És mind a kettővel el kell bánni, vajon? Csak akkor belétek lövök még egyszer, opa. Armor. The physical armor level is shown with shields on the health bar. Tehát ugye ez a páncélja gyakorlatilag, ami az életcsík fölött van. És ez fizikai damage-et tudja csak elnyelni. Impact weapon. Tehát valami zúzó fegyvert kell használni azt, hogy bezúzzuk az armort. Csapdákat vagy a magic attack az eleve ignorálja a páncélt. Szóval nekem van egy másik fegyverem. Opa. Gyere Otto, te vagy az Otto, mi? Hoppáre! De kicsit megzárjuk a nőt is. Egyébként nem látom Ottót, hogy mikor akar hátba támadni. Na, szegény. Fury, az mit jelent? Nem tudom, hogy mit jelent, de mire jó. Fury is a state that allows you to use special attacks that inflict damage bonus, a bonus damage and makes enemies lose their balance. Aha. Tehát sebzés bónuszt biztosít, és segít, hogy az ellenfelek elveszítsék az egyensúlyukat. Aha, és hogy a karakter kezei látszódik, hogyha megvan egy Fury level. És Q-val kell... De várjunk csak. Dodge, powerful, techniques, potions, parry. Dodge, shift-tel dodge-olok. Ah, valóban. Így történik. Nincs túl sok életem. Mivel használom a Fury-t? Q-val. Ó! Jó, jó lesz ez. Ennyi? És X-el rakom el a fegyvert, jó? Oké. Okay. Remember that you can always train in our barracks on the island if you're feeling rusty. Are your bags packed for the great departure? Yes, you know I get by with very little. You're not angry that I'm coming with you, I hope. Show him how happy you are that he's coming along. Én örülök neki, hogy velem jön. I'm thrilled that both you and Sir de Cossillon are joining our party. A few friends at your side in unknown territory is a boon. Ah, so the old goat is coming too. And there I was thinking I would die of boredom on the trip. By the way, where is our future governor hiding? I was hoping to put his... Na, neki is feltűnt, hogy nincs az unokatestvér. I have no idea. He had plans to celebrate his departure last night and we haven't... Ja, jó, ez már megmagyarázó innen. No, Constantine, I should have gone with him, but my heart wasn't in the mood for celebration. Megünnepelte, hogy kihajóznak majd. It is never easy to say goodbye. But you should be going to see her now. She must be waiting for you. I'll meet you in front of the palace. Then we'll go and find Constantine together. Very well. I'll meet you as soon as I've said my goodbyes. Jó, elméletileg a kastély előtt találkozunk Körttel. Hogy együtt keressük meg Constantint. Ez egy zsákutca, erre nem jövünk. Menjél innen. Te ki vagy? Ez egy ilyen pestis doktor. Jó menő maszkja van. Elég király. És hol kell kimenni amúgy itt a... Jó, ez is egy zsákutca. Nagyon jó. Hol kell kimenni itt a palotával amúgy? Bocsánat.
Föl nem tudok menni, elég egyértelműen hozza a tudomásomra a játék, hogy merre mehetek és merre nem. Erre sem tudok menni, hát akkor túl sok választás nem maradt. Oh. Aha, szóval először el kell jönnöm, elbúcsúzni anyuta. What is this? Have you not been taught to knock? Elég csúnyán néz ki szegény. Oh, it's you, my dear child. I'm sorry. I'm having trouble getting used to your condition. Come now, let's speak of more pleasant things. I'm so very happy to hear your voice. You remind me so much of your father. I do miss him so. Szerint apu már nem él. Anyu meg megvakult. Ready to set sail for that island everyone's talking about. Yes, but the idea of leaving you behind, alone and ill. Dying, my child. Alas, there is nothing you can do by staying. Oh, doklik szegény. One thing brings me cheer. They say the island. Leesett trailerekben nem nézett ki még ilyen. Hogy mondjam. Csehül. But it brings me comfort to know my son has left on a mission to heal his people. Tehát ezek szerint valami járvány van, ugye, hogy az már az előzetesekből is kiderülhetett. Valami medál, vagy mi ez? A family heirloom. Something that take it and keep it. Ez valami örökség, amit családon belül öröklődik folyamatosan. All my blessings go with you, my child. Now, be off. Egy valami brutkó járvány dúl le elméletileg. Úgy látszik, anyu is elég csúnyán elkapta, de hát el van. Na, ez pedig már az utca. Milyen szép kalapom van, tetszik. Wow. Ez azért elég jól néz ki szerintem. Nem Kurthöz mentem, de ezek szerint betriggerelődött valahol a találkozó, mindegy. I hope this island will keep its promises. In order to know that, we'll need to find Konstantin first. You're right. Maybe he's already at the port. He was so eager to leave. This will be quite the chore to finish before our departure. The commander wants to recover some merchandise from our supplier, but the transporter doesn't want to deliver. I did all I could to persuade. Nothing came of it. All the parliamenting fatigues. Tehát a hajókapitány, amivel mennek, meg a kereskedő között van némi nemzeteltérés. Of course. Where is the supplier? Na, még vele is meg kell beszélni egy pár dolgot, úgy látom. Vagy hát egy ellátó között. Kurt! Ő egy companion lesz. Endurance level 9. Vagy akkor rakhatja a következőt rá. All melee weapons, balance potion, special move according to the equipped weapon, coin guard faction, relationship level, gyanakvó, hát nagyszerű. Akkor gyanakodjál csak kört, ahogy tetszik. Amúgy tényleg elnézést a minőségért, talán megpróbáltam lejjebb venni a grafikát valamennyire. Anizotropit picit lejjebb, ezt is kicsit lejjebb. Árnyékokat még lejjebb, azokat úgyse szeretem annyira. Vészing, oké. Okay. Anizotropi, ja. Dynamic resolution, jó. Egyenlőre talán ennyit.
Hát, ha kicsit jobb lesz, de nem garantálok semmit amúgy. Miért kell nekem mennem? Szirén, a város, ahol vagyunk. Ezeket tudok beszélni, csak úgy random? Ja, gondoltam, hogy csak ennyi lesz, jó. Jó öreg kotoros megoldás. De basszus, rohadt jól néz ki, hát nem azért. A Bloodborne-ra emlékeztet, most nagyon így hirtelen. Excellency. Hát ti kik vagytok, te mit csinálsz itt? Jó vagy, haver? Nem úgy tűnik. Veled nem lehet beszélni, nem. Annyira királymaszkjuk van. Egy pestis doktor, nagyon szeretem. Wow. Ó, le lehet esni, nincsen izé. Blocking. Helyes. Itt mi történik? Hát valami nyomasztó dolog, amivel nem akarunk foglalkozni, jó. Koldus. Valami csávó. Hú, de morcos egy festmény. Ugye a Divinity Original Sin 2-ben, vagy lehet, hogy már az 1-ben is, ott nem tudom, de 2-ben ott ugye a... aki támogatta a játékot Kickstarteren, azoknak ilyen festményképében megörökítették az arcképét. Elég ötletes. Mi? Mit csináltok? Wow! Mi szar? Nem tudom, mi történt? Mit követtem el? Au. Lehet, hogy a... unok a tesó miatt? Anyádat! Mindjárt lelőlek én is, nyomorék! Tessék! Ez hogy tetszik? Meg ez? Ha? Mondjad! De rohadj meg! Mi volt ez? De gondolom az unoka tesó valamit csinált, ami nem tetszett pár ilyen nehéz fiúnak. Érdekes volt. De akkor gyakorlatilag mentem egy ilyen nagy kört. Nem kéne egy gyógyitalt. Ó, bíz! Nagyszerű. Ó. Hát ezen toll is van. Nyilván ezt fogjuk használni. Ne vicceljünk már. Opa. Most körtönnek is így tudnám állítgatni, jó? Bag, hát ez most nem érdekel minket. Ez ilyen strici ruha. Hordjuk ezt. Tassuk meg, hogy mi gazdagok vagyunk. Oda megyünk. De első szegény emberhez is beledörgöljük az arcába, hogy nekünk bizony ilyen is van. Armor damage. Ilyen szerintem az előrendelői szajré. Igen, az előrendelői szajré. Nem tudom, meddig lesz ez. Úgymond napra kész az a felszerelés, szerintem elég gyorsan le fog járni. Úgy értem, hogy... hogy szerintem hamar fogunk ennél jobbat is találni a játék során. Na mindegy. Úgy tényleg nem tudom, hogy nagyon nagy gáz van. Lootoljunk. Health potion, coin, ammo. Mindent elviszünk. Tehát itt valami nagyon nagy gáz van. Te nem a... izé vagy véletlenül? Nem. Akkor összekövertem egy másik jövőbeli kompanionnal.
Ó, egy tábla. Bridge, Tamen, Coin Guard, Barak. Ugye ez egy zsoldos csoport. Port Quarter. Ide kell bejönnöm? Nem tudom. Ilyet nem fog tőle megkérdezni, hogy szokott-e magányos lenni. De hát nem. Na itt mi van? Ó, hát ti valami puccos bagázs vagytok. Szóval most látom. Cardinal Antonio, szóval akkor ők lesznek a vallási frakció. Beszéljünk velük. Good day, Excellency. Sir de Sade, to what do I owe the pleasure? I have come to inform you that my cousin Constantine and I are departing for Tirfredi on the hour. Tehát hamarosan Tirfredére hajózunk. Ugye ez az új sziget. Callings of greater stature. Allow me to congratulate you. Were you not named legate of the congregation? You are correct, Excellency. I thank you. It is a station of great honor that I am sure you will fill with brio and panache. The Mother Cardinal Cornelia will be enchanted to work with you and your cousin in the future. I only regret that your departure is so sudden. Really? To be entirely honest with you, I was hoping to solicit your help. Valakit értesíteni kell arról, hogy elhúzok. Látszik, valaki még nem tud róla valami nagykövet. Very well. A small group of dangerous heretics has found refuge in Serene. We know that your uncle tolerates the presence of all pagans within the city walls. But these particular non-believers threaten the fragile harmony of this place. We would consider it a tremendous favor if you would arrest them and deliver them to our guard. Tehát eretnekek és pogányok vannak a város falak között. But I'm sure my uncle would hear your arguments. Why call on my intervention? És ez nem tetszik neki. He would indeed give us his blessing, but it would take time, far too much time. For according to our sources, these fugitives have already made contact with a smuggler to take them who knows where. I see. Ah, és akarják magukat csempészetetni máshová, tehát le kellene rájuk csapni és letartóztatni őket, mielőtt elmennek. Miről tudunk kérdezősködni? Mit tudom én? Bridge Alliance, Congregation, ezek olyan frakciók? Ptolemy. Sőki. It would be a pleasure. As you already know, our glorious nation is guided by our faith. We follow the teachings of Matthias, our founder and greatest prophet. Tehát a vallás alapítója Matthäus, valami proféta volt, őt követik. Ja, és gondolom, akkor ők is foglalkoznak így a magic stufokkal. I've heard say that dissensions have appeared recently in your nation. Ah, you must certainly be speaking about the debates that have divided the Ordo Luminous and the more political orders. The Lord Luminous has an extremely... Akkor Ptolemy az egy frakció? Gondolom én. Very strictly, but other, more open-minded factions exist within our nation. They believe that a less rigid dialectic would attract souls more readily to our faith, but their differences are purely theoretical and do not threaten the cohesion of our nation, I assure you. Nem fogjuk megtudni, na mindegy. I must be going. Farewell, Excellency. May the light guide you, de Sade. A fény vezessen dél. Föl tudok itt pofátlankodni? Nem tudok fel pofátlankodni. I believe I've seen you at the palace. Are you one of the prince's relatives? Ez így van. Egyébként tetszik, hogy az épületek között, meg az épület és az utca között nincsen töltőképernyő, ez már egy hatalmas pozitívum.
ilyen X-ek vannak a falakon, meg bedeszkázott ablakok. Igen, itt valami járvány van, emberek. Valami elég durva járvány. Térképen van? Hogy ne lenne? Negotiate with the vendor. Atya ég, ennyi dolog van itt. Vasco kapitány. Hát te ki vagy? Shahin ambassador, Shahin nagykövet. Lord de Sade, I have been told that you were named legate. Congratulations. Those are great responsibilities for someone as young as yourself. But you will bring honor upon your family and the congregation. Of that I'm certain. I thank you, Excellency. I've come here to inform you of our departure for Tirfredi. My cousin Constantine is about to take up office as governor of New Serene. Tehát a unokatestvére lesz, vagy a kuzénja lesz, ugye a helytartó a Új-szigeten, ahova megyünk. Vagy lehet, hogy ő egyik frakció helytartója, nem tudom. Azt mondják, hogy egy fantasztikus sziget. Please tell me what troubles you. A rather unscrupulous individual has been sowing trouble in Serene. A charlatan passing himself off as an alchemist. Do people actually give credence to these lies? Jó, tehát már most megszúrnak pár adag mellékküldetéssel, tehát itt van valami charlatán, aki alkimistának adja ki magát, holott nem az. És átcseszi az embereket. Alchemists are our pride. This vulgar trickster casts dirt upon their reputation and our own at the same time. In any city of the Bridge Alliance, we would have arrested him. Jó, tehát ők a Bridge Alliance, akkor gyanítom, hogy a Telemé az pedig a vallási frakció volt, ahol az előbb voltunk. De egyelőre tényleg csak gyanítom. Ja, úgy, hogy egy diplomatát alakítunk, csak úgy mondom. Azt kell, The Bridge Alliance, ja. Télémével mi a kapcsolatjuk? Egy kapcsolatuk. It has been dragging on. In fact, it has been dragging on for years. It is madness. Nem túl jó. Hadn't gotten it in their heads to convert the entire continent, we wouldn't be in this situation. But that's the way of the world. We shall not waver, whether here or on Tirfredi. Have you been fighting battles there as well? From what I've been told, Teleme has wisely and tastefully built their colony far from our city. Aha, tehát valószínűleg több frakciónak is van már alapból kolóniája ezen az új szigeten, Tirfredin. És szerencsére jó messzire építették a... Tehát a Teleme frakció az jó messzire építette ezektől a kolóniájukat. Bölcsen választottak. Gondolom, hogy sem tudok felmenni alkalmatlankodni. Nekem mikor lesz ilyen páncélom? Tök jól néz ki. Jobban, mint ez a flancos burzsoá hulladék, amit most hordok. Ah, Zsák utca. Ó. Nem tudom, mik ezek, valami papírok. Szép nagy város, basszus, ezt meg kell adni, és nagyon szépen néz ki. Ezt nem győzöm eléggé hangsúlyozni, hogy marhára tetszik. Atya ég, de jól néz ki. Brutális. Hol vagyok amúgy? Merchant. Te vagy a merchant? Welcome. It's such a pleasure to see you again. Have you seen anything to your liking? What might I help you with? Hát nem tudom, mutasd, mit van.
Mennyi pénzem van nekem? 11. Hát akkor nem most nem fogok itt bármit is megvenni. Itt akartam megnézni? Igen, azon gondolkodtam egy napok óta, hogy vajon valami alapbárd van-e? Mert én annak örülnék, ha lenne, de... Jól látom, akkor nem nagyon van. Tehát ilyen nagy kard van, buzogány... Kalapácsok, balták, de alabárdok, vagy fejszék. Alabárdot nem nagyon látok. Firearm. Jó, most úgyis egy puskát használunk. Ez tetszik. Ez rohadt tetszik, ezek a trikornok, ugye ezek a háromszögű csákók, vagy mik. Vagy emberek. Páncél. Ez is jó néz ki, amúgy. Kesztyű, csizma. Nyakláncok, amit pont nem látunk a flancos sár miatt. Szerintem sima kardomat nem tudom eladni. Nem tudom eladni, nagyon jó. Lehet, hogy azért rekűpelve van, de akkor mindegy. Ennyire nem fontos. És ez hogy vette be megint? Hagyjál végén. Ezt akartam kilootolni. Leather Hawthorn. Jó, akkor itt már crafting. Szegények. Tehát itt már vannak jelek a craftingra. Ah, szerintem ő a sarlatán, akiről beszéltek közelebb. Mindent is gyógyít ez a cumó. Mindent is. Alas, not yet. But your question is legitimate. De mindent gyógyít, kivéve a járványt, ami éppen sújtja ezt a várost vagy kontinenst. Ez egyértelműen a sarlatán. Everything, absolutely everything, except the malachor, of course. That being said, it is known that those in top health resist the malachor best of all. Then don't throw away this chance. Think of all the pains that this potion could help you avoid. Nem gyógyítja meg a malachort, de ha még nem vagy beteg, akkor nem fog megfertőzni elméletileg. De mivel ez egy sarlatán, ezért sanszos, hogy de meg fog fertőzni. Na, haver, hogy is van ez? In all honesty, I haven't made up my mind yet. I want to be certain that I'm not dealing with a charlatan. In this day and age, I can't blame you. What might I do to convince you? Semmit, menjél innen. Demonstráljad. Take a little sip every morning, but as I'm in perfect health, you won't be able to verify the improvement in my condition. But if it helps you make up your mind, give me just a moment. And you what? As you see, ez volt a megívás animáció. Excellent condition. Come on now, I saw you take that vial out of your pocket. Nothing proves that it's the same potion that you sell to your clients. As a man of science, I consider skepticism a remarkable quality. In your case, it is not skepticism, but blindness. We need to steal one of these potions and force him to drink it. Brilliant idea, Kurt. Let's take a look at his card. Just el kell lopni egy potiont tőle. Kis kocsijából, ami nem tudjuk, hogy merre van.
Unmask the charlatan. Negotiate with the vendor, ugye erről is szó volt. Crafting table, ó. Warehouse. Embassy. Fontaine family house. Azt se néztük még meg. Kocsma. Ó, meg van itt mint Coin Guard barak. De az előbb nem tudtunk bemenni. Na mindegy. Elnézést. Nem tudok felmászni itt ide. Vagy akkor miből lopjak el? Izét. Mintát úgymond. Hát itt esélytelen bemenni. Meg kéne kerülni, vagy? Aha. Meg kell kerülni. Mennyi loot van itt. Charlatán. Alchemical Research Book. Az oldalak kis betűkkel majdnem olvashatatlan vannak írva. Kísérleti eredmények. Mi ez? Megfigyelések. Felfoghatatlan szimbólumok. Egy a komplexitása a könyvnek arra következtet, hogy itt ez bizony egy alkimistái, aki nagyon okos és nagyon nagy tudással rendelkezik. Mi történt? Megint ezek a nyomorékok. Ne menekülje! De van stunolva, gyerünk! Ez visszaütött! Jó, megmurdelt. Oké, kört elintézte a másik, az zsír. Peace volt náluk. Ennél is. Health potion és pénz. Letter from the innkeeper to the servant, tehát egy ilyen fogadóstól egy szolgához. Louis, a furcsa alkimista, a szövetség furcsa alkimistája, aki bérelt egy szobát az emeleten, megkért minket arra, hogy ne takarítsunk a szobájában, amíg itt van. Az öreg, tehát az ostoba öreg nem akarja, hogy eltörjünk valami fiolát, vagy valamit. Szóval, ja, hagyjuk meg a mocskában. Mi ez van? Customer, basszus, túl gyorsan akartam mondani. Tehát a vendégnek vagy, hát ja, mindig igaza van. Ennyi. Ó, loot. Magic potion, pénzek. Ó, egy tör. Páncél. Aha, ez az. Ez többet sebez, vagy hülye vagyok, többet véd. Viszont ennek nagyobb a loot sansza, úgyhogy amíg itt vagyunk, addig szerintem ezt fogom használni. Akkor menjünk, és buktassuk le ezt a nyomorult sarlatánt, amúgy még továbbra is elnézést kérek a stream minőségért, ugye a YouTube videó, ami felkerül majd, az nem lesz ilyen. Have you finally made up your mind? Are there any nasty side effects with this remedy? Tehát, hogy van-e valami kellemetlen mellékhatás? Semmit nem fogsz érezni, csak azt, hogy jól vagy, hát... Micsoda meglepetés. This bullying is trying my patience. No. I'm beginning to suspect that you might be working for a rival. You refuse to taste it. Szűje. Na, igyad meg öreg, ne magyaráz. No, look, the vial is still sealed. It comes straight from your stock. And you dare challenge me when you have just admitted to being a thief. Come on. Ez szűje.
so that you might drink it in front of witnesses. This might help to dissipate my doubts, as well as those of these. Tehát egy bontatlan fiolát hoztunk el a raktárával. Elmenekülsz! Na! Hol van? Mindegy. Keresjük meg azt a Vendort. Akkor itt dumálni kéne egyet. Ammo. Ó, ammo is külön van, szves tüntetik. Hogy nagyon szép. Tényleg ilyen olaszos, spanyolos beütésem van. Marhára tetszik. Azt meg kell, hogy mondjam. Negotiate with the vendor. Fontaine Family House. Menjünk először oda. Ott még nem voltunk. Elméletileg. Valahol itt lesz. Aha, ott van. És mi van itt? Miért jöttem én ide? És sikálja a falat. Nem tudom, de itt legalább már föl lehet menni az emeletre alkalmatlankodni. Végre. Hát te ki vagy? Nem tudok vele beszélni. Lootolni sem tudok. Nem tudom. De baromi jól néz ki a ház továbbra is. Szívesen laknék itt. Vágytan a ház, a környezet nagyon jól néz ki. Szívesen laknék itt. Azt akartam mondani. Na mindegy, hát itt nem tudom, hogy mi volt, menjünk innen. Aha, Captain Vasco, find the smuggler. Hát van még itt mit csinálni. Na mindegy, beszéljünk ezzel a vendorral. Akinek baj van elméletileg a kapitánnyal. Ó, bejöttem egy zsákutcába, de loot volt itt. Elvisszük mindet. Nem hagyja meg őket, hogy én itt lövöldözök a nyílt utcán, meg hadonászak, úgyhogy... Sajnos nem. Nem különösebben érdekli őket. Hol? Ez az ideges fazon ez, vagy nem? Ja nem, ő az. Ez itt. De jó. Milyen fejed van neked is. We're ready to honor the orders. In fact, I've already had a word with your master at arms. They're asking that we pay again, despite having already paid. Tehát valamit egyszer már kifizettünk az útra, amit megint ki kell fizetnünk. This is inadmissible. If you agree on a sum, you need to honor that agreement. És ezt pont egy kereskedőnek kell elmagyarázni. And I'm only obeying orders. Tehát ő is csak parancsokat követ. He told me that their attendant seemed to be hiding something when he passed the order. And so he must have thought the guard would end up paying in the end, whatever he asked for. I'll be damned. And I'm the one they've sent to settle the affair. Sorry, Captain, it's nothing personal. I'm only following orders. Following orders? Yeah, we hear you. Makes one wonder which one of the two of us is a coin guard. Why don't we go and solicit other suppliers, Kurt? Mi lenne, ha megpróbálnak másik ellátót keresni? This stubborn fool. Tehát ja, nem a követre kell idegesnek lenni. Help.
Karizma. Megfenyegetjük börtönnel, 75% az esélye. Lefizetjük. Nem akarok börtönnel fenyegetni, fizessük le. Life in your shoes can't be easy. Perhaps we could help you take the weight off your feet. And what would I have to do in exchange? If I give you the merchandise, my master will still demand the price you're supposed to pay me. Not if you were robbed. Jó, lefizetjük, aztán magyarul rablásnak lesz álcázva az egész. Leave a little extra bonus in your pocket as you look away. And while you're making yourself busy elsewhere, logikus, logikus. Just have to make a devastated the dastardly boldness of them face in front of your master and we're done. And the bonus will be how much? Well, you won't be retiring with it. Oh. All right. Done. I'm with you. As soon as I've received my bonus, my eyes will grow weary like. Ah, not just yet. You'll get your bonus afterwards. The guard has already been taken once by your promises. Well, you can't hold it against me. Very well. Call for your men to come. You're certainly honoring your new title. Okay, ez megvan oldva. Coin Guard-nál kaptunk egy reputation-t, helyes. Akkor ez megvan. Ott van valami Coin Guard barak. Crafting table, akkor menjünk a Coin Guard barakhoz és ejtsük útba ezt a kraftolós asztalt, azt van, de jól néz ki még mindig. Brutális. Na, és te lakodok, hogy ásó van? Craftsmanship. Tehát gondolom ez valami skill. Attól tudok én majd craftolni, vagy készíteni magamnak cuccokat. A science, attól tudok potionokat és csapdákat készíteni, jó? Tehát ugye crafting table-t kell ezt használnom. A szükséges talenteket kell, hogy mondjam, ismernem. Ja nem hülye vagyok, arra kell elköltenem a talent pontokat. Na mindegy, majd kiderül. Ez kicsit ködös. Use certain, tehát bizonyos felszereléseket vagy társakat kell használnom, hogy bónuszokat kapjak. Minden talent pont új recepteket ad fel. Hozzávalók is kellenek, amit felfedezésre vagy vásárlásra tudok megszerezni. Jó, fejlesszük ezt. Vagy nem? Ó! Rengeteg statisztika van. Na mindegy, mit tudok csinálni? Aha. Tehát ilyeneket még nem tudunk rátenni. Értem. Mert mi kell ehhez? De ja, nincs elég nyersanyag, mert craft level 2 kell, oké. Okay. Ne! Húf, most majdnem megcsináltam, pedig nem akartam. Shoulders. Ó, még ilyen vállapokat vagy védőket is lehet rátolni. Aha, hogy ez még ilyen kis hosszabbítása is van. Jó, értem. Ide meg. Ilyen mindenféléket talizmának. Szent tekercseket. Minden lópikulát lehet ide rakni, jó van. Jó, csak meg akartam nézni, hogy ez hogy működik, de oké. Okay. Ezek nem olyan emberek, akiket össze szoktunk verni? Egészen véletlenül? Mindegy, menjünk be, úgy.
Még kapitalista módon be se tudtunk volna jönni, ne? Hol a kuruzsló, emberek? Mondjátok meg! Good day, tavern keeper. Good day to you. What is your pleasure? Littus Tearfridéra. You must have heard some stories about Tearfridee. Right. Even stories that my heaviest drinkers would have trouble believing. Olyan sztorikat hallottam, amit még a legdurvább ivók se hinnének el. Minden kő alatt kincs. Az örök élet forrása is ott van valahol. Ide hoztak egy valami nagy szörnyet a felfedezők? Jó, érdekes. És állítólag itt van a kikötőben, lehet, hogy meg is lehet majd keresni, vagy találni. Gold coins, valahol meg kell találni ezt a nyomorult sarlatánt. Hol van? Hú, hát itt valami nagy buli lehetett. Igazi dekadencia szobának tűnik. Ne menjünk is ki innen. Nem szennyezem be magamat. De tényleg, ha van ez a nyomorult sarlatán? Pénz, de nem nézek hülyének, hogy én csak így elemelek ilyen pénzdarabokat innen a földről. Az asztalra. Ez a konyhának tűnik. Úgy így nézem, sokkal jobban megy a stream zárt helyeken, mint a nagy nyílt térben, úgyhogy valószínűleg tényleg a... Ó, ez... Aha, ezek ilyen craft materiálok, meg pénz. Tehát tényleg, hogyha lejjebb tudnám venni a grafikát, akkor... jobb lenne. Na mindegy, most már... hozz a nyomorult sarlatán. Na, ha veled még nem beszélünk, akkor először körbenézek máshol. Erre még eljövök. Ez egy kulcs. Raktárhoz. Csak így bejövök ide. Ó, lockpicking skill. Na, azt majd kifejlesztjük. Az kell. Akarok lockpickingelni. Me a letter from an alchemist from Al-Sad. Dear Arif. Tehát nagyon sajnálom, hogy nem találtad meg a békédet Serenében. Tehát jóta elhagytad az akadémiát. Rosszabbodott a helyzet, nem tudom, hogy min, vagy miben. Tehát ez valami alkimistás izé, valaki rejtőzködik. Kérdőjelezhető kísérleteket végzett, és ez valakinek nem tetszett. Jó van. Na haver! You again? What are you doing in my room? I'm not the only one that has found you. Have you seen the mob that is gathering in the street? I'm neither deaf nor blind. Megpróbált blöffölni egyet a karakter, de nem jött be. The Alliance Ambassador is quite unsettled by your commerce, and he is the one who sent me. Sahin! Him again. Ruining my career wasn't enough for him. He's the very reason I had to leave the Alliance. And here I am, playing the part of the potion maker. Me, who was once a respected member... Ő egyszer egy megbecsült tagja volt az Al-Sad Akadémiának. Dr. Sahin warned me that you're an imposter. That doesn't surprise me, coming from him. I was a master. Tehát egy mester alkimista volt.
Elméletileg. Hangsúlyozom, hogy elméletileg. Are you not ashamed to have poisoned those poor souls? These potions are not harmful. That is to say that they don't contain any harmful ingredients. But you could just as easily produce real... Jó, tehát nem mérgező italokat árult, de gyakorlatilag placebo volt szó, legalább semmi nem volt jó. This potion is an attempt to create in those who drink it a resistance to the malachor. De tényleg az volt a szándék, hogy egy olyan italt készítsen, ami megvédi az embert ettől a malachortól. I don't have a choice, but it does not harm them, I assure you. If this potion were inoffensive, then why wouldn't you drink it when I offered it to you? I ran tests on myself for such a long time. Magán kísérletedet. A small sip of this mixture provokes in me now a violent reaction. The mob would have been furious in any case, but a normal dose, I assure you, is without risk. Why does Sahin bear you such hatred? I was unfortunate enough to oppose certain great minds of the Academy, to criticize their methodology. I saw them inflicting torture on sick prisoners, making them drink the most vile poisons. Aha, tehát menekülnie kellett az akadémiáról, mert pont ő volt az akkor, aki meglátta, hogy hát elég etikátlan dolgokkal, kis dolgokkal kísérleteznek az akadémián. Szóvá tette, ezért menekülnie kellett, nem hagyták ott tovább élni. Aztán lehet, hogy félreértem az egészet, de szerintem nem. Segítek neki, hogy elhagyja a várost. But you must promise never to return. I swear it. Very well then. I need to first get you away from those. Poén lenne, ha összefutnánk vele majd a Tear Fredén is. Sneak out of here discreetly. We will have to confront the populace. I haven't lost hope that I'll be able to help them hear reason. It would be better if I remain hidden while waiting. Tehát egy kicsit itt marad, amíg elül a káosz, amit okozott ezekkel a hamis piákkal. Na hát, akkor... amilyen... szépen elénk spónoltak be az emberek. Please listen, I beg you. If you want him to reimburse you, get in the back of the line like everyone else. Believe me, I understand why you're angry. Me, it's not money I want. That charlatan tried to poison us. That was proven. Senkit nem fogtok felakasztani, megmondom nektek. Well, in that case, help us catch him so he can be punished like he deserves. He's trapped. He'll have to come out someday, you'll see. Speak of a horrible side of horrible side effect. And so you plan on waiting here? I do not advise that. All of you drank one of those potions, am I right? You're right, we did. Tasted of death. I did nothing for me, Elsa. As for me, I only drank a few drops. And my tooth is aching more than ever. Alas, you need only drink a mere drop for it to provoke paralysis. Paralysis? A terrible side effect. The symptoms appear sooner or later. No one is spared from them. What? Are we doomed then? Everyone. Except, of course, those going to see a doctor to receive the antidote. What are we gonna do? The doctor costs a fortune. We're all gonna end up like statues. Listen to me, everyone. I know a good doctor that will help us. Jó, tehát gyakorlatilag megetettük velük, hogy van egy brutális mellékhatása ennek a cuccnak, amit megittak. És inkább elmentek. Ja, hát most legalább szabadon távozhat az alkimista. Úgyhogy meg is mondjuk neki. Úgysem mentek volna ezek el itt békében. So, did you find a way to get me out of this hornet's nest?
I persuaded the mob to disperse calmly and without a fight. The way is free. Very well. What power of persuasion? They didn't seem of a mind to hear reason from me. You are free. Climb into your carriage and leave Serene immediately. Let me deal with Dr. Sahin. I owe you my life, sir. I will be eternally in your debt. I remind you to never step foot here again. I have no desire to return anyway. Amúgy sem akart visszatérni. Na! Akkor most megmondjuk a Allianzos. Oda megyünk. Mond gyors utazás! Ó, hát ez menő. Your Excellency, Lord de Sade. Speak about the charlatan. The coin guard barracks. Finally! Did you capture him? Let's just say I put an end to his activities. His reputation in Serene is forever tarnished. Matters turned out a little more complicated than anticipated. Hmm. He managed to slip through our fingers. Once again. That man is part eel. We followed his trail to the Coin Guard Tavern, but he had already escaped. Ja, mire odaértünk, már nem volt ott. A fenébe. We'll eventually catch up with him and deliver the punishment that his crimes deserve. Governor Burhan will be happy to learn that such an amiable legate will soon cross the shores of Tir Fredi. Thank you for your help, Excellency, and allow me to offer you this modest gift for your voyage. I need to be going. Goodbye, Excellency. Valamennyi pénzt kaptam, de nem figyeltem. Level 2, na! Lépjünk szintet, hűha! Firearms. Aha! Tehát ezekhez két pont kell, amit nem ismerünk, jó? Firearms deal more damage. Na, az kell nekem. More damage, more damage. Az kell ide. Na, akkor ez megvan. Kaptunk valami achievementet, de arra sem figyeltem. Captain Vasco, hát még odébb van. Corsion. Fontaine Family Warhouse. Nem tudom, hogy mi van ott, nem mindegy. Na jó emberek, én azt hiszem egyelőre ennyit szántam erre a részre. Ez volt tehát a Greedfall. Nyilván innen fogjuk folytatni. Nem tudom, hogy streamben fogom-e, megnézem, hogy a legközelebb milyen lesz. Mert most ez ilyen elég akadozós téma lett sajnos. Ezért elnézést is kérek. Ennyit tudok. Megpróbálok azért valamit még csinálni, de innen fogjuk folytatni akkor. Én köszönöm a figyelmet, én voltam, és... Ja. Sziasztok!